Sziasztok, szevasztok! Ebben a videóban egy kicsit elővesszük megint ezt a túrakormányos dolgot, mert ugyan a felszerelését már láthatátok, aki nem, annak itt a jobb felső sarokban talál linket hozzá, de a tapasztalatmegosztás, maga az élménybeszámoló, az még nem történt meg, úgyhogy azt találtam ki, hogy ebben a videóban ezt fogom most elkövetni. Egyébként most végeztem a melóval, indulok haza. Verőfényes tavaszi délután, március 20 fok, de lehet, hogy még több is. Úgyhogy induljunk is meg, és akkor jön egy kis ABM kormány átalakító készletbeszámoló. Na, csapassunk! Na hát, több témakörre bontottam ezt a kérdést, ahol az első résznek, fejezetnek a termékminőség felszerelés címet adtam. De erről nem is nagyon szeretnék túl sokat beszélni, mert igazából nincs miről. Ez egy prémium cucc, stabil, masszív, méretpontos, tökéletesen illeszkedik, egy jól átgondolt, jól megtervezett és kivitelezett termék. Maga a felszerelése, hát gyakorlatilag plug and play. Néhány egyszerűbb lépésben föl lehet szerelni, feltéve pontosan követitek a hozzáadott leírást. Ha nem, mint ahogy én, úgy megszivathat. Úgyhogy itt azért javasolnám ismét a felszerelés videó tanulmányozását még egyszer. Ami az üléspozíciót, magát a kényelmet illeti, ugye a gyári szűkebb, kicsit hátrafele nyúló, lentebb elhelyezkedő fogásból most kapunk egy szélesebb, kicsit előre tolt és magasabban elhelyezkedő fogáspontot ezzel a készlettel. Sajnos utólag jutott eszembe, hogy kellett volna felvételt készítsek az előtte-utána üléspozíciókról, úgyhogy most a gyári állást azt így képzeljétek ide. Azért megpróbálom valahogy szemléltetni, és remélem át fog jönni így is a különbség. De a lényeg, ha bár nem is sokat, de néhány centiméterrel magasabbra kerül a felső testünk, kicsit felegyenesedünk, ezáltal a deréktájról leveszünk némi terhelést. Aki derékfájos, mint én, annak nem kell mondjam, hogy erősen ajánlott ez az átalakítás. Hosszabb túrán sokkal jobban bírja az ember, nem készül ki a háta. Abszolút sokkal komfortosabb, nekem nagyon bevált. Ilyen széles, terpesztős érzetet ad az egész, olyan, mint nem is sporttúrán vagy sporton ülnél, hanem valami endurón. Persze kívülről nem így néz ki, de nekem gyakran ilyen képzetem van erről. Ugye abszolút bevált ez a dolog. Kormányozhatóság, motorkezelés ezzel a készlettel. Na, ez az a dolog, ahol a legszembetűnőbb változás jön. Ezzel a széles fogással, megnövekedett erőkarral, hát meg kell szokni így az első időszakban. A gyári szűk, nem is tudom, hogy fog az a bunker fogásból, lesz egy ilyen könnyebb, érzékenyebb dolog, amit szokni kell. Most így pár ezer kilométer után már azt mondom, hogy nem is tudnék mást elképzelni. De szokni kell először. Annyira kis finoman lehet kezelni a paripát, nem tudom, de nagyon jó. Arra a kérdésre, hogy a szélvédelmet befolyásolja ez az átalakítás, arra egyértelműen igen a válaszom. Ha bár tényleg csak néhány centiméterrel vagyunk magasabban,
Én az átlagosnak mondható 181 cm-nél is olyan 10-15 km/órával korábban érkezik. Ha már zavaró, engem legalábbis zavaró szélcsavargatás, szélzaj a gyári plexivel. Gyakran járok autópályán dolgozni, most most nem, de amúgy igen. És ahol a gyári kormánnyal olyan 140-145 km/h körül érkezett az első, engem legalábbis már zavaró szélcsavarás, szélzaj, ott ezzel a készlettel már 130-tól kezdődik. Az alacsonyabb pilótáknak szerintem nem lesz gondja ezzel, de szerintem 180 cm felett egy magasított, magasabb szélvédő, vagy valami kiegészítő terelőre szükség lehet. Én meg is vettem annó a lengyel Tupi Fast nevű gyártó túraplexiét, és itt szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy semmiképpen ne vásároljátok meg görbe, méretpontatlan, a kis takaró idomokat nem tudjátok pontosan visszarakni. Felszerelése egy rémálom, feszül, recseg, ropog, messziről kerüljetek el. Ami szóba jöhet, az a Givinek a túraplexie, ha bár arra egy fórumon azt írták, hogy nem bírja a nagy sebességet, a szélterhelés és törnek a fülei. Ha bár itt a nagy sebességre nem az autópálya sebességhatára gondolt a szerző. De ami szerintem a megoldás lehet, az az Emera szélvédői. De ott van még az amerikai Zero Gravity. De ezekről nem tudok most nyilatkozni, mert hát nem volt még hozzájuk szerencsém. Én most jelenleg a gyárival motorozok, és az Emerát nézegetem. Na, de ami a biztos, és ezzel a gondolattal zárnám is ezt a videót, hogy ez a készlet abszolút egy csalódásmentes történet. Kiváló minőség, tökéletesen méretpontos, jól átgondolt, jól megtervezett és kivitelezett olmi. És az a plusz komfort, kényelem, amit a motorhoz ad, az nálam abszolút erősen ajánlott kategóriába sorolja. Látom, elfogyott a nafta is, már villag már. Egyszer csinálok egy olyan videót, hogy megnézem, mikor fogy ki, mert szerintem ugye 22 literes a tankja, vagy 21, vagy valami ilyesmi a VFR-é, és 15-6 liternél nem tudok többet beletankolni. Kupakig. Úgyhogy szerintem, sőt biztos vagyok benne, hogy ez a Zeiger, amit mutatja nekem az üzemanyagszintet, ez nem túl pontos. Úgyhogy egyszer fogok egy 5 literes kannát megtankolom, és addig hajtom, míg meg nem áll. Na, jó van srácok, tényleg elbúcsúzok. De hamarosan találkozunk. A következő videóra egy ilyen, szintén egy ilyen öröm motorozós dolgot találtam ki. Semmi extrát, majd lesz később más. De annyi extrával, hogy ezúttal DB Killers nélkül szeretném meghallgatni a dominátorokat, és ráadásul szevasz az autópályán az alagutakba. Úgyhogy remélem akkor is még velem tartotok. De én most itt elköszönnék. További szép napot, addig is vigyázzatok magatokra, szevasztok!